A bezárták, most nem növekszik a nyomás, nem annyira. Ilyen szép rendezett. Azért vagyok ott a magyar lány. Hát igen, ez kell valami. Azt mondta, hogy hiszem neki a létre, hogy szakaszíroztam. Ja, ezért kell a létre a hangra. Nem lehet egyetek ezt látni, azt mondom. Nem, ezek miért szó.
rögtön látom, hívott, hogy akkor jön csöngetni be. De mondtam, hogy én neki is elbeszélt, hogy volt, és mondtam, hogy ilyeneket nem vagyok. Ebbe tartanak közülszabó, nem ott már. Mondom, Zoli rúgott egy hétig rajta. Nekem nem volt először. Hát ráadásul használom. Zoli ezt így megkérdezik, hogy Zoli közben magyarul, ez ilyen, hogy énekes az, hogy olyan jó a hangszere, hát de használja, de nagyon el. Nem egyszerű, igen. Elég most egy dolgokra. Mindegyet a Zolinak köztűsúlyában. Már azt mondja, hogy valamiért sokszor hallgattam. Emelték köztűjában, ki kéne elszélni, hogy sokkal bonyolultabbak a szolgatok nekem. De ez is olyan nekem mondta, hogy volt rá, hogy melózik, meg jönnek, főleg hozzálétni. Aztán másnál, és az előző munkához még van. Jó, de most az tudtam készülni. De volt lehet. Nem ugyanaz, szerintem egy gyorsabban is. Ez is szerintem olyan inkább, hogy most nem tudjuk, hogy a sürgős, amely volt, hogy most sokat tudjuk csinálni, annyira nem sürgős, akkor voltam nálam, hogy volt rá. Mert ő aztán szeretett valami. 8-os határja volt rá az első, és 8-5 percet telefonált, hogy nyomtak, nem most. On behalf of the captain and the entire crew, welcome to Budapest, where the local time is quarter to 6. Please remain seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt signs have been switched on. When it's safe to leave your seats, please be careful when opening the overhead lockers, as items may have moved and could fall out and cause injuries. Before leaving the aircraft, please make sure you have all your personal belongings with you, and remember that smoking is not allowed until you reach the designated area. From all of us at British Airways and the One World Alliance, thank you for choosing to fly with us today. It has been our pleasure looking after you on this flight, and we hope to welcome you on board again very soon. We wish you all a safe and pleasant onward journey. TNT-vel jártani kell hét elején. Jó, majd akkor odaadják az előbb, ha megvan az utolsónak, de hát meg tudom, még annyi is. Hölgyeim és uraim, rövidesen leszállunk. Kérjük, foglalják el helyüket és kapcsolják be biztonsági öveiket. Ellenőrizzék, hogy kézipodgyászaik az önök előtti ülések alatt, vagy a fejük fölött lévő szekrényekben vannak. Győződjenek meg arról, hogy asztallapjaikat felhajtották, háttámláik függőleges helyzetben és karfájuk lehajtott állapotban van. Köszönjük! Lecsókolom, tényleg lehet. Mert nem tudom, hogy én nem BC-ben, tehát arra is a fabrika saját, azt lehet. De én hagyaltam, hogy mondom, van a sarkon, hogy hívják, kertekizsálkítják, veszek egy csomag hívják, hogy az úgy használják, hogy elfogy. De ez jó, így van. Hát ő nem szintett saját ezzel? De, mert szintén van az 11 területnél, de ott hozzá olyan magyaros, olyan már nem tudom a nevét. Hát az ő nem a teópapok. Nem. Cabin crew, that's doors to manual and cross check, please. Ilyeneket nem jártam, ott van közel hozzánk, hogy az Ingeno vagy ahogy tudom, tehát kihozzák spray. Technikféle megelve, online. De van sokat a baj a techniknál. Ha beugrik, akkor mondd meg, mert érdekel. Egy nagyon jó volt a átlátszózáska. Ott van egy jó átlátszózás, nem dolga kell mentünk, bár megütődik azt, hogy olyan átlátszózás, én oda szoktam menni, tehát nem rendelésem, mert rendelésem már volt, hogy hideg volt, mindenki azért. Hát akkor is sem, ott oda járok. Ugyanám